Szeretett testvéreim, pár himnuszainkat az Isten tiszteletünk végén szoktuk elénekelni. Folytatom az unitárius Isten tisztelettel. Mutasd meg, Uram, a Te utadat, hogy járhassunk a Te igazságodban, és teljes szívvel tiszteljünk Téged. Szeretett testvéreim, unitárius énekeskönyvünk 185-ös számú énekének első versszakát énekeljük, a 25. Zsoltárt. Szívemet hozzád emelem, és benned bízom, Uram. Szívemet hozzád emelem, és benned bízom, Uram, és meg nem szégyenítettem, nem nevet senki rajtam, mert szégyent nem vallanak, akik hozzád eseleznek, azok pironkodjanak, akik hitetlenül élnek. Emlékező testvéreim, szeretett atyámfiai, beszédem alapgondolatát Mózes első könyve 25. részének 5. verséből olvasom. Ábrahám Izsáknak adta mindenét. Ábrahám Izsáknak adta mindenét. Kedves testvéreim, az elmúlt 2 hétnek minden egyes napján itt voltam. Volt időm és lehetőségem emlékezni egykori időkre, gyermekkoromra, ifjúkoromra, emlékezni a falura, annak lakóira, minden eseményre és minden történésre, mely megérintette szívemet és lelkemet. De úgy emlékeztem arra 26 esztendőre is, amióta megállunk itt falunk fölött, kezdetben a római katolikus templomban, a templom udvarán, majd onnan kiszorulva a papillak udvarán, majd onnan is egyre fennebb és fennebb. Emlékeztem arra, hogy miket is mondtam, miről is beszéltem, miről is beszélhettem az esztendők során, az évtizedek során. Mit is mondhattam üzenetképpen nektek, testvéreim, magunknak, hogy erősítsem szívünket, lelkünket, és erősítsem magunkban azt a hitet, hogy ott, ahol élünk, ott, ahova sodort a történelem vihara, a szere, az egykori tragédia, ott hittel, szeretettel, becsülettel álljunk meg, és úgy, hogy őrizzük azt a szellemiséget és azt az örökséget, amely a magyar kultúrtörténetben egyedi volt. Mertük ezt állítani, és merjük ezt állítani mindenkor, mi bözödújfalviak, hogy egyedi volt. Nagyon sok minden eszembe jutott az esztendők során elhangzott üzenetekből, de legfőképpen mindig az csendült ki, az csengett vissza bennem, hogy valami örökséget szerettem volna átadni
valami örökségről szerettem volna tudatosítani benneteket, úgy, hogy azt őrizni kell, azt féltő szeretettel védeni, óvni kell, mert az a miénk, csak a miénk. És úgy kell élni, emlékeztek, mondogattam, úgy kell élni, dolgozni azokban a közösségekben, ahol családi házakat építettünk, hogy ott is Bözödújfalu szellemiségét, amely a türelemről szólt, a másság elfogadásáról szólt, a megértésről, a keresztényi szeretetről, barátságról szólt, azt megismerhessék, és annak szellemébe próbáljanak élni, dolgozni az emberek. Most is, ez alkalommal is, erről az örökségről szeretnék szólni nektek, beszélni a felolvasott gondolat alapján. Ábrahám halála előtt mindent átadott fiának, Izsáknak. Neki csak egyetlen dolog maradt, mint nekünk is, sokunknak. A lelke és a felelősség, amivel majd be fog számolni Isten előtt. Nekünk is meg kell szoknunk azt a gondolatot, hogy egyszer majd mindent át kell adnunk itt a földön. És egyszer nekünk sem fog maradni semmi más, csak a lelkünk és a felelősség, amivel megállunk Isten előtt. De átadni csak azt tud valamit, akinek van valamije. Ábrahámnak nem csak anyagi javai voltak. Ábrahám átadta a hitet, és átadhatta, áttette gyermeke kezét az Úristen kezébe, és átadhatta azt a nagy élettapasztalatot, hogy vele volt Isten, és szüntelen vezette őt. És átadhatta azt az erős bizalmat is, hogy gyermekével ugyanúgy együtt lesz Isten, és vezetni fogja őt. Ma arról kérdez bennünket a gondviselő, hogy vajon nekünk van-e mit átadnunk? Vajon tőlünk mit örökölnek majd a gyermekeink, amikor elmegyünk a földről? Csak anyagi javakat? Vagy a lélek melegségét is? Örökli-e majd gyermekem az Úristen ölelő két karját, amellyel bennünket is átölelt fájdalmaink idején? Örökli-e majd azt a reménységet, hogy élete legmélyebb pillanataiban is meg fogja őt tartani a Jóisten? Vajon van-e nekünk mit átadnunk? És vajon valóban át tudjuk-e adni a gyermekeinknek azt? Az átadás nem akkor kezdődik, amikor öregek leszünk. Az átadás akkor kezdődik, kellett kezdődjön. Még egykor itt Bözödújfaluban, amikor a gyermek még beszélni sem tud, de már észreveszi, hogy milyen az arckifejezésünk. Az átadás akkor kezdődik, amikor a gyermek még nem tud elmondani egy önálló mondatot sem, de már felismeri az összekulcsolt kézzel elmondott imádságot. Amment. Azt, amit nagyanyáink megfogva kezünket megtanítottak nekünk, és estéről estére együtt mondtuk velük. Itt is. Én Istenem, jó Istenem, becsukódik már a szemem, de a tiéd nyitva atyám, amíg alszom, vigyázz rám. Vigyázz kedves szüleimre, meg az én jó testvéreimre, mikor a nap újra felkel, csókolhassuk egymást reggel. Az átadás nem akkor kezdődik, amikor diplomát vagy oklevelet szerez a gyermek, hanem akkor, amikor 6 vagy 7 éves koráig ellesi az arcodról a szeretetnek kedves, megnyugtató vonásait. Az átadás akkor kezdődik, amikor észre sem veszed, hogyan beszélsz a szomszédodról, és hogyan beszélsz Istenről, és hogyan beszélsz a saját lelkedről, de már ő mindezt meghallja. Az átadás akkor kezdődik, amikor elhozod ide gyermeked, elhozod ide unokát, és látja és megkérdi, hogy miért könnyes a szemed, és miért állsz meg kopjafától kopjafáig, újra meg újra.
egész életünkben átadunk. Ábrahám mindent átadott. És arra kell gondolnunk, hogy mi is mindent átadunk. Mennyi mindennel fertőzzük meg gyermekeinket. Fertőzi a mai világ gyermekeinknek lelkét. Mennyi mindennel fertőzzük meg embertársaink lelkét. Mindent átadunk. Vibráló idegességet, a kemény, egymás szívébe vágó szavakat, mindent átadunk. Hitet és hitetlenséget, kétkedést és bizonyosságot, gyűlöletet és szeretetet, mindent átadunk. Olyan jó lenne csak a szívünk szép felét adni át. Olyan jó lenne, ha mi újfalviak, bözöd újfalviak, csak a szívünknek a jobbik részét adnók mindig, hogy bizonyságot tegyünk arról az örökségről, ami csak a miénk. Hogy itt ebben a faluban, 5 templomban imádkozhattak, hogy itt ebben a faluban 5 felekezet kulcsolta össze kezét, hogy itt ebben a faluban akkor, amikor eltűnt az Erdélyben, és Erdélyből a szombatosság, megmaradt évszázadok viharán át, hogy újra éljen. Olyan jó lenne csak az ünnepnapokat adni át. Olyan jó lenne csak a mosolygást, a szeretetet adni át. Mindent átadunk. Milyen fájó dolog, hogy mindent át kell adnunk. És éppen azért, mert mindent át kell adnunk, nem lehet 2 részre választani az életünket. Azért kell sokat imádkoznunk, és azért kell önmagunkon uralkodnunk, hogy életünk ne legyen gyermekeink számára fekete és kínos örökség. Ábrahám mindent átadott. Benne van a felolvasodban az az igyekezete is, és ott a továbbiakban, hogy elrendez az életét, hogy ne maradjon a nyomában semmi rendezetlen dolog, hogy Izsáknak mindent, anyagi és lelki javakat egyaránt átadjon. Kolozsváron, a Házsongárdi temetőben a költő Csida Jenőnek a kriptájára ez a pár sor van felírva. Megtettem mindent, amit megtehettem, kinek tartoztam, mindent megfizettem, elengedem mindenki tartozását, felejtsd el arcom hulló földimását. Milyen szép lenne úgy elmenni az életből, hogy mindent megtettem, amit megtehettem. Bözödújfaliként is, ott, ahol élek, ahol dolgozok, ahol imádkozok, ahol nagyon sokszor megbántanak, de ahol mindig megbocsátok. Kinek tartoztam, mindent megfizettem, és elengedem mindenki tartozását. Ábrahám szívében is ez a vágy élt. Ez a vágy kell, hogy legyen a mi szívünkben is. Ám bár igaz marad, hogy sohasem lehet egészen így, hogy azért Csida Jenőnek is maradt valami tartozása, mert nincs olyan ember élet, mely után nem maradna tartozás. Mert nincs olyan ember, aki mindenkinek mindent megfizetett volna. De nekünk is ott kell, hogy égjen a szívünkben a vágy, hogy minden estét úgy tudjunk lezárni, hogy megtettem mindent, amit megtettem. Hogy megtettem mindent a szeretetért, a békéért, a hitért, a hűségért, Isten dicsőségéért. Élni kell szívünkben annak a vágynak, hogy én is megfizessek mindenkinek, amivel tartozom. Hogy én is engedjem el mindenkinek a tartozását. Hogy én is bocsássak meg minden sértést és minden bántást, hogy én is engedjek el minden tartozást. Ábrahám azért takarítatott az ő népéhez, mert itt a földön is Isten népéhez tartozott. És ezért ott is, fenn a csillagporos úton, ahova megérkezett, az Isten népéhez került. Jó valakihez tartozni. Még egy emberhez is jó tartozni. Mennyivel jobb dolog akkor Istenhez tartozni. A sírok mellett össze kell mindig békülni.
Szerette volna Ábrahám is, ha sírja mellett összebékülnek utódjai, Izmael és Izsák. Csak az a baj, hogy az ők életéből, valamint leszármazottaik életéből kihólatták ezt a békességet, ezt az örökséget, amit szeretett volna Ábrahám, hogy éljen. Elfeledkeztek Ábrahám sírjáról, elfeledkeztek a közös édesapáról, ezért jöttek aztán az életükben az ellentétek. Nem szabad elfeledkeznünk a sírról, és nem szabad elfeledkezni a közös édesapáról, nem szabad elfeledkezni a gondviselő Istenről. Nem szabad, hogy elfelejtsük soha a szeretetet. A mi bajunk is az, hogy amikor hallunk a szeretetről, akkor megrázkodik és megdöbben a szívünk, és elhatározzuk, hogy mindig szeretetben fogunk élni. De amikor tovább léptünk, elfeledkezünk az örökségről. Arról az örökségről is nagyon sokszor, amit itt nyertünk Bözöd-Újfaluban. És csak idegesség marad szívünkben nagyon sokszor, és lepereg szívünkről a szeretet, mint a farhányborsó. Ha hazamész, testvérem, egy újabb találkozásból, minden este és minden reggel így imádkozz Istenhez. Istenem, taníts meg nem felejteni, taníts meg megőrizni azt a szeretetet, amit éreztem te nálad. Taníts meg, amit örököltem, hogy vigyázzam. Taníts meg és erősíts, hogy a Bözöd-Újfalu szellemét, az igazi és nagy-nagy örökséget tiszteljem, becsüljem és átadjam gyermekeimnek, unokáimnak. Taníts, hogy ne csak egy-egy ünnepi órában legyek keresztény ember, hanem minden nap és mindenütt. Taníts, hogy ne felejtselek el téged. Milyen más lett volna, talán az világ, gondoljuk csak el, ha Izmael és Izsák későbbi élete, és a leszármazottai későbbi élete is, ha szerették volna mindig egymást. És milyen más lenne a mi életünk is, ha mindig szeretni tudnánk egymást. Az a megbízatás és az az ígéret, amit Ábrahám hordozott az életében, Izsákra maradt. Évek, évtizedek teltével, múltával Józsefre maradt, aztán Mózesre, profétákra, apostolokra és reformátorokra, majd rád és rám marad és maradt. Szüntelen, testvérem, mert az ígéret és a megbízatás azért adatott a világnak, nekünk embereknek, újfalviaknak is, hogy nemzedékről nemzedékre megmaradjon az az ígéret, hogy Isten szereti az embert, hogy akkor lesz áldás minden ember, ha Istenre hallgat, ha megőrzi a hitet és megőrzi Isten áldását, ha azt nemzedékről nemzedékre továbbadja, ha minden ember megáll azon az őrhelyen, ahová Isten állította, ha minden ember elvégzi a szeretetnek azt a szolgálatát, amivel Isten megbízta. Ez volt Izsák megbízatása. És ez a mi megbízatásunk, testvéreim. Bözöd-Újfalusiaké és mindannyiunké, akik felelősséggel élünk, és felelősséggel kell éljünk ott, ahova állított és rendelt Isten. Lehetsz hegyeken, tengereken túl, lehetsz örömben, bánatban, Isten él és szeret téged, ne felejtsd. És a hitedet, hűségedet, és a hiteddel, hűségeddel ránézel és meglátod őt, te is élni fogsz. És le tudod törölni a fájdalom könnyét. És meg tudsz állni egy újabb falu utcáján, a kopjafa előtt, és látni fogod, és hallani fogod egykori szomszédodat, falus feledet,
aki veled szembe jön az úton, hogy köszöntsön. Ez volt a nagy örökség, amit ő hagyott egykor, Ábrahám, és ez a mi nagy örökségünk. Ez lesz a nagy örökségünk, és öröksége a mi gyermekeinknek és unokáinknak. Ha úgy élünk, gondolkodunk és cselekszünk, mint bözödújfalviak, ahogy őseink is tették az évszázadok során. Ez esztendőnek ez az üzenete felénk, és felétek, testvéreim. Őrizzük szívünkben, és legyen nyugodt és békés és boldog életünk. Ez üzenet, ez örökség által, ott, ahol élünk. És jöjjünk most már egy Kopjafafal utcáit végigjárni, esztendőről esztendőre. És sohasem magunkban, hanem azokkal, akiknek átadjuk e szent örökséget. Gyermekeinkkel és unokáinkkal, eljövendő nemzedékekkel. Legyen a Jóistennek, a mi szerető atyánknak áldása életünkön, találkozásunkon. Ő hallgasson meg imádságainkban mindig. Amen. Imádkozzunk. Istenünk, szerető édesatyánk, a te akaratod, hogy itt legyünk ez esztendőben újra. A te gondviselő szereteted tette azt újra, hogy íme a 26. alkalommal is ránk süt a nap, és kíméletes az időjárás. Köszönjük, Istenünk, jó atyánk! Köszönjük, hogy újra találkozhatunk. Egykori falustársainkkal, hogy végigjárhatjuk a falunak utcáit, hogy megállhatunk a házak előtt, hogy betekinthetünk, hogy beszólhatunk, hogy bekopogtatunk, hogy megszólíthatjuk a mi szomszédainkat, barátainkat, embertársainkat. Köszönjük, hogy nem magunkban vagyunk itt, hanem itt vannak mindazok, akik már hónapok óta érettünk dolgoznak, odaadó élettel, tehetséggel, isteni áldással. Köszönjük, hogy itt vannak, akik jó barátaink. Jöttek, hogy velünk együtt emlékezzenek, hullassanak egy könycseppet, mert szükség van a könnyre, és aztán töröljük ki a könnyet szemünkből, hogy lássuk, hogy mit kell tegyünk. A 130. Zsoltárral imádkozunk hozzád, Uram, taníts meg, hogyan kell könnyezni a meg nem érdemelt örömben, és hogyan kell örülni a megérdemelt könyvben. Adj erőt, hogy kevésségem csillogását elhomályosítsam, és az alázatosság színtelenségét okosan csillogtassam. Taníts meg, hogyan kell a gyengékhez lehajolni, és hogyan kell a féktelen erővel szemben egyenesen állni. Adj erőt, hogy fölényesen legyőzzem a testet, és alázatosan megadjam magam a léleknek. Taníts szelíd szóra, ha bántások érnek, s hideg mosolyra, ha jogtalan dicsérnek. Adj erőt napközben, hogy el ne fáradjak, s fáradtságot este, hogy rögtön elaludjak. Taníts meg lendülni, hogyha rád találtam, s hirtelen megállni, ha útat hibáztam. Ne add meg mindig, amit nagyon kérek, taníts bátor lenni, mikor nagyon félek. Engedd a világot okosan szeretni, csak magadat ne hagyd soha elfeledni. Ez a kiáltásom, és ez maradjon végleg, de ha másképp szólnék, nagyon szépen kérlek, ne neheztelj rám, míg elfordítod orcád, hisz a mélységből kiáltok fel hozzád.
Igen, egy tónak mélységéből kiáltunk hozzád, Uram, hogy hallgass meg minket. Vigasztalj meg minket, erősíts meg minket, szeress minket, hogy szeretni tudjunk mindenkor. Hallgass meg imádságodban, és legyen a te áldásod életünkön, most és mindörökké. Amen.